Üdvözlök mindenkit, én vagyok az XMX, és itt van velem Mr. Memi. Sziasztok! Ez rosszul jött ki, na mindegy. Most a Mr. Bendy VS XMX foci F2-höz érkeztünk, és én most Itália, Portugál leszek, te meg Holland, Itália, Ausztria, Brazília, England, Stort. Ezt most Portugália nem igazán fogja behozni, de hát ez még csak a selejtező, első selejtező, ezért itt még nem igazán fog eldőlni a meccs, vagyis a eredmények. De lehet, hogy Portugál Lókvisz előre jutnak, nem gondoljátok? Érdekelte! A portugálok jól haladnak, úgy nézem. A portugálok már vezetnek eléggé. Hát már nagyon előre törtek. Nagyon tudja a stratégiát a gyerek, átpöccinti alatta. Most már nem hagyja magát de nem tudja nagyon visszahozni már a lemaradását. Van egy perce, de hát az nem sok. Szerintem Portugália biztos, hogy tovább jut. Ne rá! Mégis! Elvétette! Brambis. És bum! Belőtte! Elvétette már megint. Most nem megy ez a portugáloknak. De! A 10. gólt is berúgta! Ne! Van fél perc, vagy még annyi se. De már lehetetlen visszahozni. Igen, lehetetlen egyszerűen. De te is beszélj, mert a videóban csak engem hallanak igazából. Igen, mert a koncentráció meg nem jött Portugáliába. De ez már 12-3, ez már milyen brutális állás. És hogy legyen büntetés annak, aki lesz? Igen. Portugália nyert! Előre jutott a selejtezőbe. Mindjárt jövök. A büntetésed meg kell enned egy Snickers. Másoknak eszed? Nem tudom, hogy mi? De kamera kell. Már be van. Ja. Gondoltam rá. Itt a portugál. Megszívtad, az magyaros. Van büntetés, igen. És nekem is ez lesz a büntetésem, ha vesztek. Nem? Nem. Életben. Francia, Germany, Holland ellen fog játszani? Nem, a németek ellen fog játszani Portugália. Ne! A németek legyőzik. Már is bevitte egy gólt. A Bayern München. A Bayern München 2-1-re vezet. Nem, 2-2. Egyenlített. Vezet. Már is Portugália. Egyenlített Németország. Beszéljél már te is, mert te fogod átvenni a kommentálást, mert én nem fogok. Jó van. És megint büntetlen. Azt megköpödjél. Jó! Az öget lenne.
Hát de igazából, de itt az út. És ezek mind germáni. Németország. És a németek fognak nyerni, a portugálok sajnos a selejtezőbe kiesnek, de lehet, hogy mégsem. Lehet, hogy már szépítette. Ó, hát szép, nem csak hogy szépítenek, még egyenlítenek is. A portugálok szerintem azért ilyen jók most, mert hogy ugyebár az első selejtezőt megnyerték, és tudod, ilyen lelkesek. Hát Portugália elég jó most. Ezen ne ugráljál már a fejemen. Útje! Úgy bepattant volna. Nem? Hát de. Azt a mekkorát védett. No, yeah, védett. Egyenlített Németország. What is fejed ki? Út elcseszték portugálok. Basszus! Nem lehet ezt kilőni, csak fejelni lehet. Ne! Ő gólt lő Portugália! Nézzük! 3 gólt lőtt Portugália. És ott a védekezés! Germany győzött, Portugália kiesett. 7-6, szoros volt, úgy meg. Nem gondoljátok. Németország Brazília ellen. De Brazília 1-0 vezet. Jó büntetést kellett volna csinálni. 2-0 Brazíliának. Büntetést kellett volna csinálni. Igen, majd ez a meccs után még ha nyerek is, akkor is kapok büntetést, meg te is. De ha én nyerek, akkor 2 büntetést kapsz. Hát igen. Ha én nyerek. Az meg Brazília, de szar vagy. Még brazilok jó szarok. De én lesz a következő részben a... Nem! Felső kapufát. Ön felső kapufa. Ön felső kapufa. A szor! Átugolj! A kufa ének! Ott az üres kapu! Gól! 2! 3-2! Nem 3-3! Most van 4-3! Ja! Basszus! 5-3! Nem egy... Szépítek Németország! Szóval mindjárt egyenlítünk fog. Brazília! Elég jó! Megint szépít Németország! Szépített Németország! De bazd meg, ráthagytam a kommentálást! Jó, én is kommentáltam, egyenlő! Köszi! Szépítekezés! És gól! Most már te beszéljél. Jó van. És össze mekkora. A brazilok öngolt fognak lőni. Már megint. Ez a Németország. Ennyi. És megnyerték a Germánok. 9 hét. Nem olyan biztos. Tovább jutott Németország. Szed. És kirejtette Brazíliát a 4 percet bajnokot. Az az egyik, hogy megeszel egy Snickers, a másikban megeszel egy Snickers, meg egy nem. Ezt a kettőről megeszek egy Davit, meg ezt a Snickers. Na de jó dolgom van. Itt van, látjátok? Nem kabúzó. Ja, bazd meg sietni kell. Olyan a Davi. Hú, de szar.
Na. Most jön a elődöntő. Igen. De csak a következő részben fog kiderülni, hogy Németország meg ki fog elődöntőzni. Úgyhogy sziasztok! Most te meg fogom menni, de amúgy sziasztok!